Rizsír életmód percek itt a Life Networkön. Üdvözlöm Önöket! A következő 6 percben megmutatjuk, hogy kik azok, akik extrém túlsúlyjal pózolnak a kamera előtt. Mole, duci, túlsúlyos, annyi kifejezést ismerünk, de tudjuk, hogy mi van a szavak mögött. Marja Judit fotós több mint egy mázsás lányokat fotózva erre a kérdésre kereste a választ. Fényképezőgép, lámpa, díszlet és egy ötlet. Talán ezek kellenek egy jó fotósorozathoz. Először is ugye meztelen embereket az ember általában, hát legalábbis én szeretek fotózni, tehát nekem az tetszik. Tele van a net gyönyörű, szép, műmellű, nem műmellű lányokkal. Egy szép nőt lefotózni ruha nélkül az szerintem nem egy kihívás. Ez egész úgy alakult, hogy én rájöttem, hogy nyilván ez a média, ez egy borzasztó hamis képet sugároz, mert lassan rá, minden lány egyforma. Tehát aki valamit akar ebbe a pályán, az megcsináltatja a mellét, a szemét, a száját, a haját beülteti, és egy ilyen klónok vannak itt. Valahogy ezek voltak az indító gondolatai Marjai Judit fotósnak. Innen indult ez a sorozat. Molett kövér ducinőket fotózni, mint egy vázát, vagy mint egy tájképet. Kiragadni részleteket, megfogni egy hurka, egy zsírpárna ívét. Furcsa ez? Hát lehet. De ez csak a kezdeti alapkoncepció volt. Aztán túlnőtte magát a projekt. Mert a modellek nem csak magukat látták a képeken, többen azt is, hogy hogyan hisztak el, hogy milyenek voltak régen. De most még maradjunk kicsit a legelején, Judittal. Elkezdtem molett lányokat fotózni ruha nélkül, és megmondom őszintén, hogy nagyon megtetszett. Tehát, hogy nagyon megtetszettek, olyanok voltak a hullámai, tehát oda, hogy így a hurkák rakottak, hát ez a kinek az ízlése. Mert ugye ez most nem divat egyáltalán, tehát te most, vagy a mai fiatalok általában, hú, kövér az nem jó. De hát mondjuk ezt a Rubens nem ezt gondolta, tehát nyilván minden korba változott a szépségideál, van, amikor vannak benszülött törzsek, ahol ugye föletetik a mennyasszonyokat, mert annál kívánatosabbak. És igazság szerint ezekben a hullámokban én ilyen tájképeket láttam. Mivel a fő motívum itt a test, nem volt kérdés, hogy a képeknek bizony aktoknak kell lenni. Én nem imádkoztam le senkiről a ruháját. Jöttek és levették maguktól, és aztán itt szaladgáztak pucéra, nem tudom. Tehát valahogy ők még jobban úgy érezték, hogy ez természetes. Mert ha jön egy profi modell, akkor mindenféle aggája van. Hol használod, mit csinálsz, mennyit fizetsz, hogy fizetni se tudok érte. Tehát ez itt szintiszta Bartel alapon van, ő kap képet és levetkőzik. De miért akar valaki magáról meztelen fotókat, főleg ha túlsúlyos, merülhet fel a kérdés. Eszter, aki ugyancsak modellt állt Juditnak, el szeretné fogadni magát 85 kilósan, a 164 cm-éhez. Talán utána könnyebb a változás. Szerettem volna magamról egy fotósorozatot, ami szerintem minden nőnek az álma, hogy minden egyszer szépnek látszódjon. És az elmúlt években felszedtem ezt a 25 kilót, és nagyon nehezen tudtam magam elfogadni, de arra gondoltam, hogy mivel elkezdek lefogyni, akkor örökítsük már meg, hogy volt egy ilyen életszakaszom, és amikor ennyire lelki traumának köszönhetően felszedtem ezeket a súlytöbleteket. Eszter elvált, és elmondása szerint a válás okozta lelki terheket kompenzálta evéssel. Így szépen lassan feljöttek azok a plusz kilók. Most a cél, hogy a nyárra, arra bizonyos bikini szezonra ne így nézzen ki, hanem egy jó 20 kilóval könnyebben. Én tudtam, hogy mit mutat a mérlek, hogy 85 kiló vagyok, de ezt látni a 85 kilót egy pózban, az döbbenet volt. Tehát az valami, az sokkoló volt számomra, és nagyon zavarba ejtő, és nagyon kellemetlenül éreztem magam, hiszen én igazándiból akkor szembesültem azzal, hogy Atya Úristen, hogy nem csak a mérleg tudja, hogy mennyi vagyok, hanem ez már egy képen látszódik, ez látszódik, és mert hogy ennyire nem voltam tisztában azzal, amikor mentem ruhába, és kérdezik, hány kiló vagyok ennyi, nem vagyok, hát akkor nem, tényleg nem vagyok annyi. De amikor ott látni valódban, meztelenül, hogy ott vannak, és ott gömbölyödsz, és ott gurguláznak a zsírsejtjeid rajtad, hogy Atya Úristen, hát itt vagyok, és nézd meg, az nagyon-nagyon döbbenet volt. Judit több nőt is fotózott, de nem mindenkinek volt ez kvázi terápia. Melinda például 170 kiló körül hozott. Striptease táncos nő külföldön. Vagyis van, akinek ez a fotózás is csak egy fotózás volt. Még akkor is, ha Judit remek képeket készített a modelleiről. Igaz, a legtöbb megörökített duci modell lelkének azért kellett ez a visszaigazolás, hogy tessék, így nézek ki, ez vagyok én. Ezek a lányok sok negatívat is kaphattak az életbe,
ezért azt hiszem, hogy valószínűsíthettem, mert nem vagyok pszichológus vagy pszichiáter, hogy ők valamit meg akarnak maguknak mutatni, maguknak és a környezetüknek. Tehát mindenképpen azt gondolom, és nagyon, nagyon, nagyon jó hatással is van rájuk. Tehát, hogy sokkal magabiztosabban mennek el, vagy mennek ki az ajtón. Nagyon, nagyon boldogok. Biztos vagyok benne, hogy ha leveszed a ruhádat, akkor azzal leveszel, vagy azt hiszed, hogy ledobsz valami rosszat magadról, tehát valami rosszat, amit kaptál az életről. Biztos csúfolták őket, vagy valamiért kellemetlenség érte akár a férfiakkal való kapcsolatába, akár más kapcsolatába. Azt is hallottam, hogy valaki mellől elültek a buszon, mert hogy olyan dagat volt, és hát persze nyilvánvalóan nem fért el mellette valaki. Úgyhogy valamiért ők jönnek, hát nyilván tőlük kell megkérdezni. Minden esetre után én azt vettem észre, hogy nagyon sokat, sokkal többet adtam én nekik. Persze ők is adtak nekem, hisz ideadták a öröklétbe a meztelen testüket. Kölcsönös volt. Többféleképpen fogadhatjuk el magunkat, lehetünk vékonyak, vagy épp az ellenkezője. De ahogy azt Eszter mondta, változtatni valóban úgy könnyebb, ha látjuk és elfogadjuk, hogy most, ebben a pillanatban ezek vagyunk mi. No, de mennyi lehetőség lakozik még bennünk, és utána kezdődhet is a változás. Hallották, az önelfogadásban is sokat segíthet egy ilyen fotó, persze csak akkor, hogyha a modell készen áll rá, ugyanakkor ne feledjék, az elhízás rengeteg egészségügyi kockázatot rejt. Találkozunk még, tudják, Ezsír Mini magazinokkal, folyamatosan várom Önöket itt a Life Networkön. Viszlát!